Hóba temetkezett csíki havasokon, áron egymagában, fönn madarason. Uram, fohászkodik. Fiad megszületett, karácsony este van, hogyha megteheted, te, aki rendezed ezt a nagy világot, juttas nekünk is egy kicsi boldogságot. Hallottalak, Áron, de nem mondtad kinek. A népemnek, uram, szegény székelyeknek. Az úr kicsit hallgat, majd így szól. Jól van, Áron, jó kedvemben kaptál, legyen úgy, nem bánom. De mielőtt a kérést teljesítem, valamit meg kéne magyarázni nékem. Én a székelyekről hallottam eleget, mondtak már rólatok hideget, meleget. Tudom, hívők vagytok, sokat imádkoztok, de szidásomban is világelsők vagytok. Hallom, magatokat székelynek valljátok, s kiválasztott népem neveit hordjátok, Áron, Ábel, Mózes, Dániel és Dávid, az egész Biblia vissza Ábrahámig. Ha jól meggondolom, szinte már úgy vélem, hogy Ditró Nazaret, s Csicsó Jeruzsálem. Aztán, ha jól értem, magyar a beszéded. Mégis a székelyek boldogságát kéred. Miféle náció, ha a nyelve magyar? Ó, uram, a széke is magyar, csak kicsivel több. Még az nem sokkal, de több. Úgy legalább 3 vagy 4 fokkal. Ott állt a sok fenyő, keményen, vigyázban. Gyertyák pislákoltak 1000 csíkiházban. Megkondult csíksomjó Máriás harangja, s szelíd korholással szólt az úr hangja. Jól van, Áron fiam, és most tartsunk rendet. Ez a kicsivel több megmagyaráz mindent. Én megértettelek, és most érts meg te is. Kicsivel ezért több a szenvedéstek is.